Front desk. Use the roof access. Az lesz az. Always good to see another badge. Ez itt az Infinity, látjátok, Infinity Ltd. Ott kéne bejelentkezzünk, hogyha full az álnevünkkel akarnánk, de akkor beszélnünk kell emberekkel. A Roof Access-nél jóval kevesebb emberrel kell beszélni. Kíváncsi vagyok, hogy használjuk-e majd a Mind Control-t. Itt van a Geobank, és szerintem, ha itt jutunk fel. A tetőre. Aha. Ez már annak az épületnek a teteje. Infinity Limited HQ logged. Maintenance Access Keycard. De azt megkaptuk. Igen. Na és akkor reméljük azt, hogy a Mind Tricket használva és ezt a lopakodós ruhát megússzuk. Sabotage the heating system. Na azt is kéne, várjatok. A heating systemet akarom, mert akkor kiürül az épület. Ez kell nekem. Sok lesz a quick save, csak szólok. A ventit. Így ki tudjuk üríteni az épületet, srácok. Észrevett? Szerintem észrevett. A francba, várjatok. Kurvára tetszik ez így nekem, nagyon-nagyon baszol. Csak akkor el kell mentenünk több ízben, mert elmúlt a mind control. Oké, most lesz jó. Gyerünk. Maintenance report, critical systems, heating. Activate system. Yes. Ki fogják üríteni az épületet. Bent vagyunk. Tön. Mennyi gáz van itt? Tön. Ott a számítógép. Csak óvatosan. Gyerünk. Mission a covert, mission öcsém. Amúgy jó lehet. Overseer program. Telepítés. Megvan. Oké. Most az alsóbb szintekre kell eljussunk, de ez sikerült. Most még lejjebb kell mennünk? Valaki észrevett engem?
Honnan jöttek? Kétszer nyomtam be, tudjátok, a detektet, semmi baj. Sehol nem volt senki. Ó! Látjátok? Most ott van. Megoldjuk. Tehát csak a security maradt. Oké, lent vannak vagy ketten. Semmi gond. Ha megfordul, megyünk. Észreveszik Szemet? Szem itt van? Nem... Szemnek nem mondtuk, hogy maradjon ott? De mondtuk. Nincs itt Szem sehol, srácok. Ugye? Ugye nincs? Ugye nincs? Menj nem. Oké, teszteljünk le valamit, ha már itt várakozunk. Nem. Ez a bénító fegyver nem úgy működik, mint ahogy kell. Jaj, mert őt már egyszer szkenneltük, akkor őt most már nem lehet többször. Ó! Na mondjuk ez gond. Szek. Ha ez nem fog innen elmenni, srácok, akkor most ezt hogy csináljuk? Hát úgy... Nem tudom. Igen, nem tudom többször meghekkelni, mert már egyszer megvolt. Akkor most mi legyen? Ha? Mert ez nem is feltölthető, ugye? De fel lehet tölteni a fegyvert. Rendben. Most észrevettek? Nem tudom. Nem szabad megölni senkit, srácok. Értitek? A nem... Tehát... Ó, itt a mentés és riadót fújt. Nem tudtam, hogy... Azt nem tudtam, hogy riadó lesz attól, hogy valakit elkábítasz. A francba. Na mindegy. Semmi gond. Jó, ez így nem jó, megoldjuk. Nem tudtam, hogy a kábításból, ugye az optional objective volt az előbbi. Amúgy teljesen mindegy, mert ha belegondoltok, sehogy máshogy nem tudtunk volna kijönni az ajtón, csak azok szerint, akik szerint, hogyha visszatöltöm a korábbi szévet, valahogy mégis. Sajnos nem. Sajnos nem így működik ez a game. Ugye?
Nem erre kell jönnünk. Így. Ugye most nem azt mutatja, hogy egyel fentebb van. Ne bassz. Ne bassz. Ne bassz már ki velem. Ezt nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. Na ugye. Oké. Hú. Meg vagyunk. Nincs semmi gond. Most komoly. Robotágyok is vannak, srácok. Hogy csináljuk ezt? Ráadásul nem is itt van a bejárat. Nem. Hát sajnálom. Azt hittem, hogy itt van esélyünk, de így, hogy végig riadóban és ennyire sokan vannak, nem tudom, hogy fogjuk tudni megcsinálni, ráadásul itt volt a quick save, ugye? Mert ezt most nagyon elbasztam. Az a baj, hogy megritkult az F5 emote. Is. Meg kell locsolni majd. Az a baj, ahogy átjövök ide, ez történik. Igen. És az a aha, igen, nem, de hiába nézem meg, amit mondott itt nekünk Kristóf, nem jut eszembe, hogy kimondta, hogy mert nem tudtunk volna máshogy kijönni ebből a szobából. Srácok, most lőnek rám, úgyhogy most, ha most mentem el, akkor ilyen akció közben töltődik vissza. Úgyhogy szerintem ez meglehetősen rossz döntés lenne most elmenteni. I know you're here. Tudom, hogy muszáj volt bénítani, tudom sajnos. Srácok, csak hogy a chatben egy kicsit rendeződjönek a dolgok, mert úgy látom, hogy nem sikerült. Tehát hiába volt mentés a hekkelés után, nem tudunk kijönni abból a szobából, csak ha lebénítom a csávót. Ez mi? Ez mi? Ez mi volt ez? Most se volt quick save. Csak mondom. Nem bug, hanem egyszer, amikor bementem a szobába, akkor mielőtt bementem a szobába, visszafordítottam az őrt. És mivel egyszer már visszafordítottam mind control-lal, még egyszer nem lehet mind controlni valakit, akit egyszer már mind controloltam. Hogy itt van egy tag? Oké. Szóval értékelem én, hogy segíteni akartok, csak... Értitek? Itt az a baj, egyik se fog elmozdulni. Már. Falon keresztül meg nem tudok.
Ott jöttek le ketten. Ó, de elfordult. Nagyon risky quick save. De ezt hogy csinálta? Hogy csináltad? Láttatok? Hidden vagyok. Hidden. Nézzük, hogy hol van. Ott van fent. Ő jön ki onnan? Simán lehet. Most is hidden vagyok. Ide, oda futnak, ahova leugrottam. Figyelj, caution danger! Ennyi, észrevettek. Tehát ha megmozdulok, akkor azonnal észrevesznek. És ugye nem mozdulok meg? Az baj, nem tudom, ki vesz észre. Nincs benne delfiós, mondom. Tehát az, elmagyaráztam, hogy hol hoztunk egy döntést, ami akkor segített, de ide vezetett. Úgyhogy ezt meg lehet ezt csinálni, úgyhogy nincs riadó. Engaging suspect. A falon túl van az ember. Ott van. Ott a falon túlról jött elő. Tehát nem az a baj, hogy hallották volna a leugrásod hangját. Ma már megmutattam nektek, hogy működik a hang ebben a játékban, és hogyha átsprintelsz, mindenki se hallanak meg. Az a baj. Tehát ez úgy működött a múltkor, hogy így fogtuk, és én így most nem fognak lőni, és megpróbálom megnézni, látjátok, hogy hova mutatott a waypoint. Azért futok körbe, hogy megnézzem azt, aha igen, itt van ez a cusz, látjátok, ahova akartam menni, most már tudom, hogy hol van. Igen, sajnos túl sok stealth van ebben a... Hol volt az? Igen, a lift, arra emlékszünk, utána a lifttel a... Igen, és már 3 emelettel lejjebb ott várnak. Gondolom, töreteket szétlőhetek, nem? Gondolom, ez csak innen. Embereket nem. Nyugodom. Tudom, a HP-m tudom. Nem akar elájulni ez az ember. Megállás nélkül lőnek, mint a köcsög. Nincs most már jobb ötletem, mint ezt csinálni, látjátok? Jó. Requires an ID card. Ezek képzeljétek el, akik el vannak altatva, azokkal beszélgetni lehet. Mit szóltok ehhez? A riadót nem lehet kikapcsolni. Óriási. Gyerünk. Gyerünk.
Itt a keycard. Ez itt fényszámítógépe. Igen. Talk option van. Feltelepítjük az overseer-t. Meg lesz az most már. Kész is. És akkor most be a biztonsági ajtón. R&D department, és itt a prototípus. Meg vagyunk. Francba. Nem tudom, mi volt az. One inch punch. Mi lőtt onnan fentről, azt láttátok? Oh. Oké. One inch punch Orion. Az jó hangzott. Oké, el kell tűnnünk innen. Nagyon gyorsan. Elvileg nem öltünk meg senkit. Elvileg nem öltem meg senkit, csak törleteket tettem tönkre. Oké. Oké, ó, hála a széknek. Na, azt mondja, hogy Hungry Gyuri, köszi szépen, Kokóber, nagyon szépen köszi neked is, Darth Smithy, köszi szépen a 10 hónapot, Irokolya, köszi a 31-et, Brutálán köszi a 35 hónapot, Zolcsi, neked is nagyon szépen köszönjük, Renzo, köszi szépen neked is a 21 hónapot, nagyon köszi, örülök, hogy tetszik, amit csinálunk. Kavalázs, nagyon szépen köszi. Dani, köszi szépen ezt a baszó donétet, nagyon szépen köszönjük, nem kellett volna. Köszi a kedvességet mindenki nevében, aki itt van a csatornán. Remélem tetszik a game. Mind a kettő nagy falat lesz, és sok játékidő van benne. Máté, köszi szépen a 10-es subgift bombot, nagyon szépen köszi mindenki nevében, aki kapott giftet. Köszi szépen ismét, hogy támogatod a csatornánkat. És Ozi, köszi szépen a 28 hónapot. Nagyon szépen köszönjük. Na. Igen. Na, ők fogják terjeszteni a hírt. Az SSNN, ami nem CNN, hanem SSNN, van egy jó kis sztorik. I'll be the judge of that. What's this so-called story about? Corporate greed claims victims once more. And you have evidence to support this claim. Yes. Okay. Good. The less investigation we need to put into this, the faster I can prepare the broadcast. Na és úgy néz ki, hogy ez az Infinity I vége. don't suppose you want to tell me how you got this evidence. Of course. I just hope your source is as reliable as you think they are. Is there at least a name I can cite as my source? Hát persze, hogy van egy név. Why am I not surprised? Azt hittem, meg lehet adni a kamu As long nevünket. as the evidence is adequate and Pete verifiable, Jones. I expect it'll be aired within the hour, if not sooner. Aha, egy órán belül Now, kimegy a cikk, mivel nem kell excuse nyomozzanak. me, I obviously have some work to do. Yes! Na! Van némi tüdőbajunk, de ezzel nem foglalkozunk. Már csak a köhögés miatt is nagyon nehéz lenne lopakodnunk. Úgyhogy Masakónak riportolunk. Na, kíváncsi vagyok, hogy dől össze a kártyavár. Köszi Rocky, de 77 hónapot neked is. Ozi, köszi a 28 hónapot. Nagyon köszi, srácok.
amúgy emiatt a ruha miatt, amit remélem megtarthatok, totálra megérte. Überbaszó, hogy most már a páncélruhánk is, tehát maga az űrpáncélunk is kurva baszó, bár szerintem úgyis le fogjuk cserélni még baszóbla. És ez is. Egyszerűen állati. Ja igen, ez az executive level. Let's. Hello, Sam. I've yet to hear anything of note on SSNN. Let's hear your report. Good. David won't be able to resist a story like this. He'll do some preliminary confirmations, which will be enough to get the broadcast out to the public. And how did the neuroamp perform? Hát... Useful. I thought it would be. So now it's just a waiting game for SSNN to break the news. Once the story airs, we have another board meeting scheduled to decide how to handle Infinity. Go ahead, Maeve. The SSNN broadcast has started. Shall I Megkezdődött a tudósítás. Yes, thank you. Infinity Ltd. and Lucas Drexler are currently under investigation for a number of violations, including murder for hire, unauthorized human trials, and corporate theft. Authorities representing the UC and the Freestar Collective have been dispatched to a consolidated mining station and the clinic. Both locations are believed to hold numerous victims. Drexler's motivation appears to be an attempt to launch a new product based off stolen information from a competitor. The details on the project minden belebuktak. A emberkísérletekbe, a bányászok megölésébe, az ellopott technológiába, mindenbe. Perfect. This exposure puts Infinity right where we want them. The meeting will begin momentarily, but I want you to discuss the options we have with the other members. Infinity's net worth is about to hit rock bottom, so this gives us the opportunity to win a little more public faith. Megvehetné a Ryujin az Infinityt. The truth is, we'll be making és akkor senkit se rúgnának ki az Infinity-től. Employees who don't make the cut, slowly but surely. By incorporating Infinity, we eliminate a competitor, get their best employees and contracts, and all while boosting our public perception. No good deed goes unpunished by the lot of you. Na, ezt fogjuk hajtani mindenkinél, jó? Hogy vegyék meg az Infinity-t. Mivel, hogy lófasz értéke nem lesz. There are several who might disagree, and you have the perfect tool to help sway them. Wow. Already using your little toy against fellow employees. That didn't take long. Do I need to have your associate escorted out of the building? Oh, I'm sorry. Did I hurt your feelings? Well, it wouldn't be the first time I got kicked out for throwing the truth in someone's face. If you think I make these decisions tényleg? Hát ez remek. Gondolom az se első alkalom volt, hogy mondjuk megdugd a húgodat, vagy ilyesmi. Infinity Ltd. is the most beneficial outcome for all sides. I think even you could agree with that. Sure, I can agree with the outcome, just not the method of getting it. If it's really so beneficial, your board members should recognize that and not even need this kind of persuasion. With the tech we've given you, I expect promises. You'll find most of the board members in their offices preparing. Szóval mindenkit rá kell vennünk, hogy vegyük meg az Infinity-t. We'll need at least 50% of the vote to go our way. In the event of a tie, I will make the final decision. I trust you'll get it done. Tehát 50%-át a boardnak meg kell győzni arról, hogy így gondolják. Make it through is a victory in my book. Oh well, if you have to. Come back soon though. Bye! Bocsi. Jó, na győzzük meg az embereket. Oké. Ez lehet hosszabb lesz, de muszáj. Ularu!
Did Masako send you to try and convince me to acquire Infinity Ltd? I think we both know that's not going to work. Próbálom My public meggyőzni. perception is good enough. If you ask me, reaching out to save Infinity just makes us look weak. The internal neuroamp gives us the power to crush our competitors, not take them under our wing. This is exactly why Masako's time as CEO is finished. Szerintem Ularut sehogy nem tudjuk meggyőzni. Good. If you use that neuroamp wisely, it will guarantee that Infinity gets shut down. Nem akarsz nekem halálpálcát eladni. Well, it does make Ryujin look good. And we do gain a wider customer base, which means higher profits. You're oddly right about this one, Op. I guess you are worth keeping around. As long as everyone Jaj, de has nézd Ryujin's már! best interests Ularu is in úgy mind. gondolja hirtelen, hogy sokkal jobb ötlet megvenni az Infinityt. You and me both. Milyen if you'll kedves ez az excuse Ularu. me, I still have a lot of preparations to make. Semmi gond, Ularu. Zsír. Menjünk tovább. Bocs. 50%-át kell meggyőzni a boardnak csak, ugye? Hello, pénzügyi vezető csávó Linden Calderi. Just the person I wanted to see. I want to get all the details locked down for this meeting, and I believe you to be one of the best sources available. Így van. An efficient exchange, then. You've had the chance to encounter members of Infinity Ltd. Throughout your assignments here. Igen. Do you think they're worth redemption? And why? Saving the jobs of thousands is altruistic, which is not a luxury corporations have. It's a financial burden. It would be a huge undertaking on my part. Igen, de lehetséges, hogy olcsóban is alkalmazhatnánk őket, mint a jelenlegi alkalmazottakat, nem gondolod? This is true. Infinity never had the financial resources to match our salary offers. Getting what few capable employees they have at half the salary we typically pay here could have major payoffs in the long run. Next question. What is your opinion on how Masako handled the mole situation? And why do you feel it was well handled? Please note I'm not disagreeing. I just want to know the why behind your statement. Being prepared for anything is a great asset, one that Masako excels at. I appreciate the insight. I suppose I should ask if there's anything I can do for you, considering how helpful you've been. Nem. This has been rather enlightening for me. Bizony így I van. appreciate the time. Így van. Én pedig nagyon örülök, hogy magadtól rájöttél arra, hogy milyen jó üzleti befektetésnek tud bizonyulni. I hope you're enjoying your new neuroamp. Az Infinity And how's my favorite felvásárlása. patient doing? Not seeing any temporal memory flashes or losing time, I hope. That's great. I'd say Project Dominion is ready for legitimate human trials in that case. One step closer to seeing market approval. Genevieve is going to be so excited. So, tell me what you think of the neuroamp. Well, not the most extensive feedback I've ever heard, but at least it sounds like it's working. So the next question is, what will the fate of Infinity Ltd. be? Megvesszük. Exactly. Not that I want to gloat over it. Maybe just a little. Okay, so DeMarcus and I have really been looking forward to it. So fingers crossed this deal goes De már through. meg is van amúgy a fél Well, board this has szerintem. certainly been the most interesting conversation of my day. All we can do now is look forward to the meeting, right? See you in there. Igen, ezt akartam mondani én is, Smash, hogy felvettek adminisztrációs részlegre. Jelenleg a legmagasabb szintű executive-eket manipuláljuk, basz meg, egy agyimplantátummal. Hogy vegyék meg a konkurenciát. Ez a game, basz meg, kikészít.
You heard correct. I've every reason to believe that Infinity Ltd is the Pandora's box. Minden okon megvan rá, hogy úgy gondoljam, hogy ha megveszik az Infinity-t, az olyan lesz, mint... Igen. All right, Próbálj I've used meggyőzni. the entertainment. Tell me why Infinity is a good asset. Point taken. Huh. Well, what do you know? I think you just convinced me. Talent like yours belongs in the courtroom. Ja, és ráadásul, hát Unfortunately, half my department's been az a durva, hogy poring ezt a over cuccot, amivel ezt documentation, csinálom, while ők the other gyártják. half is writing up what legal guidance they can. Nice to know someone is. Everyone's too busy praising its completion to think about the dangers it could represent. First off, if I find out you used that device on me, I will tie you up in court on whatever charges I can conjure for the rest of your life. Second, that tech is one major human rights Szóval azt mondja a nő, hogy ha rájön arra, hogy mondjuk én használtam rajta ezt a manipulációs csippet, akkor úgy meghurcoltat a bíróság előtt, hogy kifordul a segjukam. És ha nem. Igaz, ez egy borzalmas eszköz. I'm both glad and surprised to hear the one person who has one say that. Masako is lucky to have you at her disposal. Ő jó lesz, így. Ő az internál neuroampre nemet fog mondani, de nem ez a lényeg. That Ryujin has. This exchange has been surprisingly insightful. But now I really do need to get back. Eltereltem magamról gyanút. Ő azért fog nemet mondani a neuroampra. De nincs is gond vele. Na, még ketten vannak. Az egyik az... Oh. Is Masako checking up on me to make sure I'm on her side? Aha. Talán. Well, you can let Masako know to rest easy. It just so happens that her Ő egyetért Masakóval, őt nem kell manipuláljuk. We just need to grab Infinity Ltd while it's got the public's full attention. I'm all about free PR, especially when it's painting us in a good light. Okay. I'm sure I can squeeze enough goodwill out of this to last us at least a year. Nagyszerű. Sounds like you've got a bit of your own agenda going on. Well, let's hear it. Don't I know it? I think Alexis and I are truly gonna have our work cut out for one another. We'll discuss security ramifications with Dalton, and I'm sure there are alterations, safety nets, if you will, that we'll need from Vina. It's sure to be quite the undertaking. Well, it seems your talents really do stretch beyond just being an operative. Good talk. Maybe I'll even consult you on future endeavors. Oh, csak nem. 6/7, és az utolsó maga Dalton lesz. Daltont akarom megmanipulálni. Cső, Dalton. This meeting should prove to be very interesting. I assume Masako briefed you on her preferred outcome. Így van. Nem mondom el neki, hogy a neuroampel. With that internal neuroamp, no doubt. If it were up to me, I'd have shut down Project Dominion a long time ago. Nem mondtam el, mégis it was a kitaláltam. grave security risk, and look what happened. Nem olyan rossz ez a neurochip. I suppose you're right. As long as I'm fully aware of the risks, I can properly account for them. My first priority will be to get the board and all security members set up with shielding as soon as possible. Plus, if we vote to acquire Infinity Ltd, we're about to add a significant workload onto my team. The last thing I want to deal with are any more incidents this new neuroamp might cause. I imagine we're looking at months of work. Infinity Ltd is obviously not known for their security.
I only hope that Masako and the others will be patient with the process. Now, if you excuse me, I have some preparations to make. We'll be announcing Ularu's termination of employment at this meeting. Ja, igen, tényleg, és azon a meetingen fogjuk lerendezni Ularut is, aki biztos szomorú, hogy nem hallotta a hírekben, hogy Masako megszopta. Na, irány a meeting! Nagyon kíváncsi vagyok, mi lesz. Megjött mindenki. Vagy nem. Na, kíváncsi vagyok. De ez egész jó kis csavar volt, hogy valójában Ularu az áruló. Még Imogen-nal is biztos beszélnünk kell. Fasz nézel. Don't wander into any restricted areas. Ő még nem jött meg. Nem, ez nem főküldetés. Nem csinálunk itt mi olyat. Oké. Megjött mindenki. Esküszöm, izgatott vagyok. Everyone. As you all know, we've successfully exposed Infinity Ltd's botched human trials and murder for hire through SSNN. The public is demanding their leadership, namely Lucas Drexler, face trial. And he's probably writing his resignation as we speak. Szóval eltüntették az Infinity vezetőit. But I believe now is the perfect time. Masako most elmondja, hogy most kell megvegyék az Infinityt. De miért kell én belepafázzak? Believe it or not, I agree. Ularu egyetért. The acquisition has risks, and it's going to create a lot of work for all of us. But the overall payoff will be worth it. That and Infinity Ltd's current situation makes them more affordable than ever. Arguments? None? Mindenki egyetért. Hogy lehet ez? I think what we're all overlooking is what led us to this situation to begin with. Yes, our security was compromised. But considering Dalton was hired by Masako, the issue obviously starts at the top. In fact, I propose that Masako be removed from CEO altogether. Ularu, this isn't a line you want to cross. And considering you're the mole, if anyone's going to be removed from power, it's going to be you. Hold up. Are you saying you lied to us? Dalton, the last meeting we had, you distinctly said Imogen was the mole. Mindenkit átbasztak azért, hogy tuti legyen, hogy Ularu nem jön rá. Do you even have any proof to back up this outrageous claim? Több is. Of course we do. Most bukta be! You hid on this slate to upload incriminating evidence against Masako onto Lucas Drexler's computer. To put it bluntly, Ularu, you're fired. Security will hold you in your office until a proper exit interview can be done. This isn't right. I should at least have the opportunity to resign. And allow you to still be. Hányan meghaltak csak azért, mert magának akart mindent? I don't think so. This may be news to me, and I will be reviewing the evidence closely. But this isn't something you just get to walk away from. Ennyi volt. Security, escort Miss Chen to her office and see that she stays put. You'll regret this. All of you. És ha lelőjük? I believe the only regret would be trusting you to begin with. All right, back to business. All in favor of acquiring Infinity Ltd? Aye. Mindenki egyetért? Alexis, start drawing up the necessary documentation. Anyone have Igen, megírjuk az adásvételi szerződést. Én? Nem mondok semmit. Any other matters to bring forth? None?
This concludes our order of business for today. Igen, baby! Oké. So much work to do. Na, ezt aztán kibagoztuk, bassza meg. Milyen durva, nem? You're looking interesting today. Mit nézel? Ooh, look at that. So, Infinity Ltd. learned a lesson the hard way, and we exposed the traitor among us. You've proven yourself to be quite the asset here at Ryujin. I suppose it is. Gratitude isn't something you typically hear these days in the corporate world. I truly appreciate the work you put into exposing Ularu. No operative has ever had to investigate our own to the extent that you did. I can imagine it may have been a lot of pressure, considering you were fairly new at the time. Igen, a kávét bízták rám elsőnek. My thought exactly. Imogene's instincts were right about you. Now, as promised, I have your bonus. I hope you'll find it appropriate for all you've done. And I'm promoting you to senior operative. You've more than earned it. Köszi! It's well deserved. As for the details, I think someone back on the operations floor would prefer to explain those to you. 8400 plusz 5000. Pénz! Supra et Ultra! What? Ja, az a UC. Az a UC. Talk to Imogen. Még azt meg kéne csinálni, nem? Mi annak a neve? Még volt egy olyan, talk to Oh! Jó, tudom, hogy hova kell mennem az Operationsbe, de valahogy az Activitiesben nem láttam. De akkor Imogen visszajött ide, velő még mindenképp beszéljünk, hogy zárjuk le, de akkor meg lett. Kaptunk egy csomó pénzt. Operations? Amúgy tök jó, mert amúgy tényleg a Vanguardhoz megyünk tovább. Mi volt ez? Tényleg a UC Vanguardba megyünk. Azt a Fraction Mission-t kezdjük el, azért is az a cím, ami. Itt van Imogen. Dumcsozok vele egyet. Imogen! You've certainly shaken things up around here. Zárjuk le, hát ha ad nekünk valami kalácsot, mert csak pénzt kaptunk. An obvious misjudgment on my part. But now that's all in the past. It's time to get back to your typical day-to-day. It's nice to see your recent experiences haven't soured you on the company. Now, since you were new, you've been dealing with people, but most of our assignments are generated on the mission board. The board holds any available assignments that our techs have pieced together, and I've approved. Questions? Aha, akkor az a lényeg, hogy van egy mission board, ahol ilyen random missionokat lehet csinálni még. With your promotion, you've earned yourself an office, so whenever you're ready, you can find your own personal mission board inside. And the best perk of them all, you're free to make your own hours. Oh, and congratulations. Szabad munkaidő. Magamnak osztom. You certainly will. Go check out the board, and if you have any questions, I suppose I can start up an open door policy, just for you. Imogen, tényleg? Ez elkezdett érdekelni. Make it quick. I have a deadline. Nézzétek! Ez lett az irodánk. Menő. És akkor itt a mission board. Jó zsír. Na nézzük csak. Ezt a One Inch Punch lézerfegyvert kaptam. Tetszik. Tetszik. Jó. Lett-e valami hivatalos tisztségem? Persze. Persze.
már a kávésból ezelőtt egy olyan 4 óra hosszában lettünk operatívek, és most már senior operatívek vagyunk, most mondták. Jó, na, akkor ez megvan. Mennyi pénzünk van? 293.443. Még kéne vagy 30 vagy 40 ezer. Fasz. Na mindegy. Menjünk. Menjünk a Vanguardhoz. Csináljuk a Vanguardot. Le kell tegyük az esküt, ugye? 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 Igen. Köszi rossz. Köszi 51 hónapot. Kökényes, köszi a 37-et. Én meg vagyok kökényesi. Mindig úgy, ahogy. De köszi a kérdést. Everyone, köszi szépen a 2 évet. Nagyon szépen köszönjük. A pénisz van. Itt a meszt, nem? Azért mondom. Gratulál a badge-et, everyone. Köszi szépen. Leszdet, nagyon szépen köszi. Benni, neked is. Máté, nagyon köszi a támogatást. Újra. Köszi szépen. Az igen. Akkor lesz mit csinálnod. Well, look who's back. Everything go all right with the exam? Or did you have some questions you needed answered first? So these are your numbers that just came through then. You ready to hear how you did? Mondjad. Then let's get to them. So, looking at the data, checked out a few of the murals. Good. Inquisitive folks tend to do well around here. Psychological results are all within expected levels. Navy doesn't have room for folks that'll fall apart the first time they're trying to outrun a homing missile. Now, how'd you do against your foes? Clear tier 5, huh? Damn impressive. I swear they start cheating at that level, but the techs claim it's fair. Either way, you've got the skills the Navy needs. So then, looking at your results as a whole, and presuming you're csillagközi serifekből lettünk corporate business guy-oknak, dolgozó segnyalók, most pedig katonák leszünk. We want to make sure you're fighting on our side. Even authorized me to offer you a bonus in addition to your signing advance. Sounds like you're just the type of pilot the Vanguard's looking for. If you're interested, we could bring you on as a provisional member today. Get you the credits you've earned, then send you out on your probationary mission. First, though, all UC service people, provisional or otherwise, are required to swear an oath. So, you want to make this official? Commit yourself to the cause of the colonies? Yup! Mehet az eskü. Fantastic. Then just follow me. Kontyos köcsög. Wouldn't be right doing this where we couldn't see the skies. Now, raise your right hand. The motto of the Vanguard is Supra et Ultra, above and beyond. That is where we serve, beyond the furthest reaches of the United Colonies military, with honor and duty above reproach. Do you swear to protect and defend the citizens of the United Colonies to the best of your abilities? And to uphold the values of the Vanguard, honor, loyalty, self-reliance in all your Neon actions City as a member of the United Colonies Navy? Neon City. Az a másik játék. A Night City. I do. Then let me be the first De to officially welcome you to the United Colonies Vanguard. De az egy város 30 óra. Now, Tök only paraszt. thing left is getting you that probationary Azt mission. mondják. Na. What I've got is comms repair. Group trying to refurb an old colony war processing plant on Tau City 2. Sounds like they've barely gotten set up when they're Ez lesz a próbaküldetésünk.
place is as isolated as they Meg come. kell javítanunk a kommunikációs rendszereket, de mivel hogy katonai küldetés, biztos szarrá kell lőni mindenkit. Addig kell lőni a comm systemet, amíg jó nem lesz. Let's go. That's the spirit. Head down to the spaceport and talk to Crew Chief Harath. He'll get you the repair suite plus your new recruit kit. Amit? Oh, and your advance. Pénz? Give it your all out there. Supra et Ultra. Supra et Ultra. 10.000 kredit! Kösz, haver! Azt a kurva élet! Let's go! Igen, itt a lifttel tudunk eljutni addig. Várjatok már! Itt. Mindegy, semmi. Semmi. Net Station. Már csak 20 kell? Azt hiszem 330 000-be kerül az a hajó, amit meg akarok venni. Hogy nem 400 000? Na most mi van? Az a maradék 80 000 neked kell, Viktor? Van egy csomó cusz nálad, add el. Tényleg? Ahogy mondasz valamit, éppen eladhatnánk. Mondjuk ebbe a csomóban nem vagyok biztos, de... Mármint, hogy mi az a csomó, de megpróbáljuk most eladni. Én úgy tudom, hogy 330 000. Sell. Na nézzük, mi van nálunk, amit el tudunk adni. Resources. Itt azt hiszem nincs olyasmi, ami ilyen nagyon sokat érne, sőt, igen. Jó. Na, weapons. Ez 23, igen. A Justifier kell, a Microgun kell. Annyira nem kell, de most nem az a lényeg. Ez mint Energy Weapon nem rossz. Viszont akkor ez az Orion, ez rip, ezt ki is próbáltuk, az valami olyan fos volt, hogy szörnyű. Spacesuit, veterán, Star Roamer Spacesuit. Az is szar. Jó, azt még meg akartam tartani. Nem, nincs. Sell from ship inventory. Ez volt az a pisztoly, bazd meg! Wow! Ezt kaptam a csajtól, baszki. Akkor a ship inventory-ba volt, bazd meg! Ha mi ez te? Ignition beam, amplifier, longbarrel... Oké, ezt az embert nem adjuk el, azt áttesszük hozzánk. Az volt az, és akkor várjatok, mert akkor viszont nem kell ez a baszó lézer fegyver, amit találtunk. Mert gondoljatok bele, az Energy Weapon, és olyan amok annyiban, mint a szar, és igaz, hogy ez Legendary, de és oké. Thanks for coming in. Oké, let's go. Az volt, azt tudtam én, hogy volt valami nagyon durva pisztolyom. Elég nagyot sebez. Eléggé kurva nagyot, és másik ammótípust használ. Ez a lényeg. Egy olyan ammótípust ráadásul, amit én alig. Úgyhogy ez mindenképp jó lesz. Csak majd ne felejtsem el áttenni.